A Microsoft Publisher 2007 használatához szeretnék néhány tippet nyújtani. Méghozzá az első videómban a webhelyek összeállításakor egy videó beágyazását fogom bemutatni. Itt a kiadvány típusnál kiválasztjuk a webhelyek című tervet. Itt, ahogy látjátok, mint a Publishernél mindenhol látványterveket látunk, amit ha kiválasztunk, akkor most már előre meg tudjuk nézni, milyen típusú lesz a weboldalon. És kiválasztjuk a hullámokat. Itt az oldalsávon ki lehet választani azt is, hogy milyen szín összeállításban legyen ez a weboldal, de természetesen később ezt is lehet módosítani. Most válasszuk ki ezt a színt, ehhez van egy ugye alapértelmezett betűtípuskészlet, de ezt is lehet változtatni itt is és később is. Ugyancsak lehet változtatni azt is, hogy milyen típusú legyen a weboldalon az oldalsávok elhelyezkedése. Ezek lehetnek ezek a típusúak. Mi most végül is mindegy, hogy melyiket választjuk, legyen a függőleges beállítás, ez ugye általános szokott lenni. Ha kiválasztottuk ezeket a megoldásokat, akkor a létrehozás gombra kattintva fogja a program elindítani a weboldal szerkesztését. Itt most ki lehet majd választani, a későbbiekben ezt be fogom mutatni, hogy hogyan. Ki lehet választani azt, hogy milyen összeállítás legyen, tehát milyen típusú oldalak jelenjenek meg a weboldalon. Most csak az elsőt választjuk ki, ahol a bemutatkozás látható. Leokézzük. Ezek után itt látható, hogy milyen lesz a weboldal kinézete, de ez természetesen egy szerkesztői kinézet. Most ezeket a felesleges dolgokat eltávolítjuk innen, objektum törlése gombbal, és akkor, mikor megkapjuk a nagyobb helyet, akkor megmutatom, hogy hogyan tudjuk beágyazni a weboldalunkba a videót. Ezt kitöröljük, itt ezt kicsit feljebb húzzuk, hogy legyen több helyünk. Ezt eltávolítjuk innen, ez nem szükséges most, ezt pedig lejjebb húzzuk. Ezt most kicsit visszatesszük, ide, így, és ezzel a gombbal pedig összetömörítjük. Na, amikor ide jutottunk, akkor kiválasztjuk a beszúrást, és a HTML kód részletet válasszuk ki. Amikor megjelenik ez az oldal, ide tudjuk beszúrni a videónknak a HTML kódját. Na most bejelentkezünk arra az oldalra, ahonnan a videót szeretnénk kimásolni. Most választottam egy ilyen vicces, macskás, kutyás videós, de végül is teljesen mindegy, hogy mit választottam volna. A YouTube-on a beágyazás gombra kattintva már ki is jelöli, hogy hogy nézzen ki a videónk. Ezt a HTML kódot kell kimásolnunk másolás gombbal, és ezt ide behelyezzük ebbe a kódrészlethez. Majd leokézzük, kapunk egy ilyen kis csúnya képecskét, amit ide helyezünk. Természetesen a videónk és maga a weboldalunk nem így fog kinézni, de mivel szerkesztői üzemmódban vagyunk, ezért most úgy tudjuk ezt megtekinteni, hogy ide kattintunk a webhely megtekintéséhez. Ekkor látható itt maga a weboldal kinézetünk, és természetesen el is indíthatjuk már a videót, hogyha kívánjuk. Hát ennyire egyszerűen lehet ezt a beágyazást megtenni. Tehát még egyszer oda kattintunk, ahol szeretnénk a videót elhelyezni, majd beszúrás, HTML kódrészlet, bemásoljuk a beillesztő kódot, amit a YouTube vagy bármilyen videós oldalról kimásoltunk, majd leokézzük, utána pedig a webhely megtekintésével tudjuk ismételten előre megtekinteni ezt az oldalt. Mai részünk ezzel befejeződik, legközelebb újabb tippet fogok bemutatni, ami a Publisher 2007 használatához szükséges. Sziasztok!